kroky. To znamená, že aké dopravné prostriedky používame, čo dáme prednosť, akým motorom tých dopravných prostriedkov, alebo mali by sme, na to sme zhromažďovali informácie, potom hneď prejdeme, aké kroky sme museli robiť. Takto. Študenti, najprv nás bolo 15, teraz je nás 14, lebo jedna z nás odišla, sú rozdelení do virtuálnych tried. Virtuálne triedy, napríklad 147, je ich strašne veľa, sem napríklad patrí Dusi, on je náš líder, pravda? Julius Sabo, poviem to aj in English, the leader, man of virtual class 147 is Julius Sabo, and in this classroom, a do tejto skupiny ešte patrí aj Adam Čevár, so another member is Adam Čevár. No, jo. Okay, the next classroom is 148, 148, Gergely Takács, where are you, Gergely, and Laura. Laura Kočič is another one, super. No a potom is aztán, another virtual classroom, 149, Itvana Bálint, and Attila Kovács is absent from school, on teraz chýba, takže je mimo. Dobre, potom je virtual classroom 151, Hanzlík, OK, András Hanzlík and Laci Šahol, nice. Very good classroom as the Adams and the Nicholas classroom. His classroom is, the number of his classroom is 152, 152, ez lesz a modell, igen, osztályunk, to bude naša modelová trieda, ktorú vám teraz celú teraz odprezentujeme, jeden krok z nej, ten 9, ten veľmi dôležitý. No a potom som ešte hovorila triedu 150, Ada Knap-András, ugye? Jó. 150, és a Gergelyék, a Keter Gergelyék, 100, igen. Erik and Gensberg, from the classroom 161, 161. Čiže takto sú oni rozdelení. A teraz trošku sa môžeme na to pozrieť, ako to celé teraz funguje. Takto my sme, nech sa páči, ako na tejto úvodnej stránke v slovenčine hovorím, dobre? No a takto proste to asi nefunguje, ja si musím kliknúť ešte na Enter, musím sa na to, áno, už sme tu. Toto dám preč, výborne. No, teraz, my sa do toho trošku aj zhúbneme, aby ste boli akože v obraze, ako celá tá virtuálna záležitosť fungovala. Museli sme kliknúť, študenti museli kliknúť na toto červené, že Enter, čiže vstup. Tuto je odznova tá úvodná naša stránka, táto je tá ozajstná. Dobre, táto je tá ozajstná. Teraz sme klikli na Enter. No a teraz, aby sme boli v obraze, toto sa nám otvorilo, čiže tu museli študenti naklikať svoje kódy. A my si ich tuto aj naklikneme. Počkajte chvíľočku. Áno, my si, ja ich mám, niektorí si naklikáme. Teraz príde taká malá pauza, hneď si nejakú triedu nájdem. Just a moment. Csak abban sok papírban, most már itt lesz igazi. Mindjárt. Papírkeresés. Addig itt beszélek. Áno, už tu máme kódik, takže študenti mali kódiky a teraz napríklad si naklikáme kódik, azt mondjuk, hogy 149-es osztály, úgyhogy klódozza nekem be a 149-eset például VT, gyerünk először, VTC pont, jó, és utána megyünk erre, jó? Jo, to boli skryté kódy, ktoré som dostala, v Minderosztálynak megvolt a kódja, dostala som ich a tieto kódy som dala k dispozícii mojim žiakom, ale vždy, keď som im dala, keď sme chodili hore do miestnosti, lebo sme chodili do jazykovej učebne, tak prosom, tie kódy sú dobre, orátovať? Jo, super. Tak,
zakodovali sme metódy už valami. To valami, to niečo, čo sa nám otvorí, bude tzv. Komunikačná area. Gyerünk a communication area, azt mondjuk, hogy my tools, ugye? Üdvözöljük Önöket, az iskola igazgatóságát, igazgatóját Kimmel László, és igazgató helyettest Kulanc Mártát. Üdvözlünk titeket, diákok! És üdvözöljük a Kocskovicsnét, aki szintén eljött minket megnézni, igen? Igen, itt az építészeti szakközépiskolában Ógyalán. Ez a projektunk, ez a környezetvédelmi és a környezetvédelmi szállítóeszközökről szól, és hogy hogyan lehet megvédeni a környezetünket, hogy különféle biomeghajtású autókkal és motorkerékpárokkal megújítható energiaforrásokat lehet létrehozni. És itt bemutatjuk a felméréseinket a grafikonon, és számokban ábrázoljuk az eredményeinket, és ezt az egész projektot 2008. novemberében kezdtük el, és minden osztályunk, egy ilyen kéttagú csoportunk, az minden csoport személyenként 2 személyt megkérdezett erről az egész projektunkról. Erről a kérdőívről, már mindjárt fogja ismertetni Ádám. Jó, köszönjük, de mondja meg, hogy magának ebből a 9 lépésből melyik volt a legérdekesebb? Nekem szerintem a legérdekesebb a forgalmi dugók voltak, a traffic jam. Igen, a második lépés. Emlékszik rá? Jó. A legérdekesebb. És kit érdekelte ez a Sydney körút, amikor szatellittal közlekedtünk Sydneybe, kellett írni egy ilyen napos kirándulás. Jó, az egyeseket is kaptak, ez is nagyon vonzó volt. És amikor kerestük ezeket a bioanyagú autókat, tudják, hogy ott is kell gyűjteni a interneten a információkat, igen, és külön meg voltunk lepődve, mert hogy hol van a technika, hogy milyen különböző autók vannak, de még nincsenek a piacra dobva. Jó. Aztán végül az eredményeinket összehasonlítottuk az európai. Mindjárt már megmutassuk, igen. Európai felmérés